A reggeli időpont ellenére frissen és jókedvűen dolgoznak a kertben az Eszterlánc északi óvodában a gyerekek. Dézsás fenyőfákat ültetnek Nyíregyháza polgármesterének segítségével. Az intézményben szerdán tartott bejárást a város vezetője, ahol megnézte, hol tart a néhány hete zajló felújítás. A több mint 200 millió forintos támogatással megvalósuló beruházás egy nagyobb projekt része. 4 évvel ezelőtt dolgoztuk ki azt a programot, hogy az összes intézményünket fel kell újítanunk, hiszen olyan rossz állapotban voltak, kiemelten a 34 óvodát, 9 bölcsödét, de a szociális intézményeket is mondhatom, és nagyon jó haladunk, időarányosan nincs elmaradás. Ugye 2017 őszén írtuk el a támogatási szerződéseket, most viszont egy újabb csomag indult, március 1-ével, illetve április 1-ével, 8 óvoda és 1 bölcsöde felújítása indult meg, többé 900 millió forintos támogatással. Az Eszterlánc óvoda épülete több mint 40 éves, így elfért már a felújítás. A fűtés korszerűbb és szabályozható lesz. Megújulnak a falak és mennyezetek, valamint a mosdók és öltözők is. Új ajtókat építenek be, a legnagyobb újítás pedig egy tornaszoba kialakítása, amelynek hiányában eddig egy másik intézménybe jártak át mozogni a csoportok. Egy fedett részünk volt, ahol tornaszobát szerettünk volna kialakítani. Ez a fejlesztés most elindult, egy közel 60 négyzetméteres tornaszobával fogunk rendelkezni a gyerekek legnagyobb örömére. Elkezdődött a 2019. március 1-én a falak felhúzása, ahogyan most a szemlén láttuk, nagyon szépen halad a fejlesztés. Az óvoda zavartalanul működik, kisebb-nagyobb szervezési feladatokat kellett megoldani, de én azt gondolom, hogy ez a munkálat folytatódhat, és bízunk benne, hogy augusztus 31-én a gyerekek birtokba is vehetik. A csoportszobákat festés lesz a csoportszobákban, valamint burkolatok cseréje, beépített szekrények építésére kerül sor. Az óvoda mellett a szomszédos Bóbita bölcsöde is megújul. Mások mellett kialakítanak egy babakocsi tárolót és napelemes rendszer telepítenek. A fejlesztés itt a férőhelyek számát is érinti. 2 új csoportszoba létrehozásával 24-jel több gyerek járhat majd ide, már a következő nevelési évtől. Az önkormányzat arra törekszik, és ezt kéri a vállalkozóktól is, hogy az új nevelési időszakban, azaz augusztus 31-ére már elkészüljön minden intézmény, ami most beruházással érintett ebben a ciklusban. A városban sok helyen dolgoznak. A tervek szerint 2020 végéig az összes önkormányzati óvoda és bölcsöde megújul, javítva az ellátáshoz való hozzáférést, valamint biztosítva a komfortosabb környezetben történő nevelést.